Létezik egy hely a Földön, amely távolabb esik az emberi civilizációtól, mint bármely más pont ezen a bolygón. Nem egy város, nem egy sziget, de nem is egy felfedezetlen kontinens, hanem egy koordináta. Egy pont az óceán közepén, ahol ha megállnál, minden irányban ugyanazt látnád. Semmit. Ez a Nemo pont. Hivatalos nevén az óceán elérhetetlenségi pólusa. Egy olyan földrajzi hely, amely minden szárazföldtől a lehető legtávolabb található. Ez a pont több mint 2600 kilométerre fekszik a legközelebbi szárazföldtől. 3 apró, szinte lakatlan sziget határolja ezt a távolságot. A Pitcairn-szigetek egyike, a Motunui, az Antarktiszhoz tartozó Maer-sziget, valamint a Ducsi. De ezek mind messze vannak. Annyira messze, hogy ha a Nemo ponton lennél, a legközelebbi emberek nem a Földön lennének, hanem az űrben. Az űrállomás, amely körülbelül 400 kilométerrel a Föld felszíne felett kering, gyakran közelebb halad el ehhez a ponthoz, mint bármely emberi lény a bolygó felszínén. Ez az egyetlen hely a Földön, ahol ez rendszeresen megtörténik. A Nemo pontot viszonylag későn, 1992-ben határozták meg. Egy horvát-kanadai mérnök számította ki először pontosan számítógépes modellek segítségével. Ez nem egy olyan hely, amit felfedeztek. Ez egy olyan hely, amit kiszámoltak. És talán éppen ezt teszi annyira különössé. Egy pont, amely nem azért létezik, mert valaki rátalált, hanem mert rájöttünk, hogy ott van. Azonban a Nemo pont nem csak földrajzi érdekesség. Ez a hely egy temető. A világ legnagyobb és talán legcsendesebb temetője. De nem emberek nyugszanak itt, hanem az emberiség technológiája. A hidegháború idején az 1960-as és 70-es években az űrverseny felgyorsult. Egyre több műhold, rakéta és űreszköz került pályára. És egy idő után ezek elöregedtek. És ekkor egy kérdés merült fel. Mit tegyünk velük? Nem hagyhatták őket az űrben, mert veszélyt jelentettek volna más űreszközökre. Viszont nem is hozhatták őket vissza biztonságosan minden esetben. Ezért választottak egy helyet. Egy pontot, ahol ha valami lezuhan, nem veszélyeztet senkit. Ez lett a Nemo pont. Az első dokumentált esetek az 1970-es évek végére és az 1980-as évek elejére tehetők, amikor már tudatosan kezdtek el űreszközöket irányított módon visszajutatni a Földre. Az egyik legismertebb ilyen esemény 2001-ben történt. Ekkor a Mir űrállomást, az egyik legnagyobb ember által épített objektumot az űrben szándékosan irányították vissza a Föld légkörébe. A Mir több mint 130 tonnát nyomott. Amikor belépett a légkörbe, a súrlódás hatására darabokra szakadt, és a maradványai a csendes óceánba zuhantak. Nagy részük a Nemo pont közelében. Ez volt az egyik legnagyobb temetés, amit az emberiség valaha végrehajtott. Azóta több mint 260 űreszköz maradványai kerültek ide. Rakétafokozatok, műholdak, űrállomás darabjai, és mindegyik ugyanazt az utat járta be. Égés, szétesés, zuhanás, és végül a csend. A víz felszíne rövid időre felkavarodik, majd minden visszatér a nyugalomba, mintha semmi sem történt volna. De a mélyben a történet folytatódik. A Nemo pont alatt a tenger több mint 4000 méter mély. Ez egy olyan világ, ahol nincs fény, ahol a nyomás több százszorosa annak, amit az ember elviselhet, ahol a hőmérséklet közel van a fagypont alatt, és ahol valami mégis létezik. Bár a felszíni élet szinte hiányzik, a mély tenger sosem teljesen üres. De amit ott találunk, az nem az, amit megszoktunk. Az élőlények torzultak, áttetszőek, fénylő szervekkel rendelkeznek és teljes sötétségben élnek. A Nemo pont alatti terület azonban még ezek között is különleges. Az óceáni áramlatok úgy alakulnak, hogy nagyon kevés tápanyag jut ide. Ez azt jelenti, hogy még a mélytengeri élet is ritkább. Ez egyfajta óceáni sivatag. Egy hely, ahol még a természet is visszafogja magát. És talán ez az oka annak, hogy az ember ezt a helyet választotta. Mert itt nincs, aki tanulja legyen. De van egy másik történet is. Egy kevésbé ismert, de annál nyugtalanítóbb.
1997-ben egy rendkívül erős, alacsony frekvenciájú hangot észleltek a Csendes óceán déli részén. A hang olyan erős volt, hogy több ezer kilométer távolságból is érzékelték. A jelenséget később a The Bloop-nak nevezték el. A pontos forrását soha nem sikerült teljes bizonyossággal meghatározni. Egyes tudósok szerint jégtömbök mozgása okozta. Mások nem voltak ennyire biztosak. Ami biztos, a hang a Nemo ponthoz viszonylag közelről érkezett. És ha valaki akkor ott lett volna, talán hallotta volna. Egy hangot a semmiből. Egy hangot a mélyből. És bár a tudomány igyekszik mindenre választ adni, vannak helyek, ahol a válaszok nem teljesek. A Nemo pont ilyen, mert itt nem csak a fizikai távolság számít, hanem az is, hogy mennyire vagy egyedül. És itt teljesen egyedül vagy. Nincs segítség, nincs kapcsolat, nincs menekvés. Ha itt történne valami, senki sem tudna róla. És talán ez az, ami igazán félelmetessé teszi. Nem az, hogy mi van ott, hanem hogyha lenne ott valami, senki sem tudná meg. A Nemo pont nem egy veszélyes hely a hagyományos értelemben. Nincsenek ragadozók, nincsenek viharok, amelyek mindig tombolnak. De van benne valami más. Valami, amit nehéz megfogalmazni. Egy érzés. Mintha a világ peremén állnál. És ha egy lépéssel tovább mennél, valami olyasmi várna rád, amit nem értesz. És talán soha nem is fogsz. Ez a Nemo pont. A világ legmagányosabb helye. Egy koordináta, amely nem csak a térképen létezik, hanem az emberi képzelet határán is. És bár tudjuk, hogy hol van, talán jobb lenne, ha sohasem próbálnánk meg eljutni oda.